Sárréti vízőrző kezdeményezése országszerte híres lett, mi pedig a nem víznek való vidékkel a mai napon visszatérünk Szeghalomra, hogy megmutassuk nektek, hogy hogy néz ki feltöltött állapotban a holtág. Ahhoz, hogy a projekt sikerességét meg tudjuk ítélni, mai napon velünk tart a fenntartható vízgazdálkodás egyik legfontosabb szakértője is. Tartsatok velünk, ha pedig tetszenek a műsoraink, iratkozzatok fel a csatornánkra. Eltelt több mint 2 hét, és a Szeghalmon, a Koplalónál történtek után újra úton vagyunk a Nem víznek való vidék stábjával, és most itt van velünk Balogh Péter is, aki geográfus, és hát arról is híres, hogy a Vízválasztó nevű kezdeményezésnek az egyik fontos képviselője Magyarországon, és hát Péter is érdeklődik a projekt iránt, mi pedig szerettük volna meghallgatni a véleményét erről az egészről. Péter, mit gondolsz, mit fogunk látni itt a helyszínen? Csaba megkeresett egy pár hónapja, Ciriák Csaba, ugye, akit a projekt ötletgazdája, illetve hát motorja, civil motorja, nem szakmaiként, de helyiként ezzel az egész kezdeményezéssel, mert a vízválasztó koncepcióban lefoglalt elvek, vagy lefektetett elvek tetszettek neki, és a vízválasztó koncepció pont erről szól, hogy ilyen tájba vízkivezetéseket kell csinálni, és ennek mintapéldájaként, hát hogy mondjam, örültem, vagy támogattam ezt a kezdeményezést, már hogy így elvileg, de élőben most először megyek én is Te tudsz hasonló projektről egyébként, ami megvalósult így civil kezdeményezésre, vagy mennyire fehérholló ez a projekt? Igen, azt gondolom, hogy ilyen léptékben nem, meg ilyen polgári kezdeményezés, vagy gazdálkodói kezdeményezésként, és ilyen volumenben, ugye, meg hogy ilyen jól reagált a vízügy, vagy hát a hatóságok, és ténylegesen konkrét beruházások történtek, megbontották a fővédvonalat, és áthelyeztek rajta egy 50 centis csövet, tehát ez komoly dolog. Itt meg ugye civil kezdeményezésre. Itt meg az az érdekes, hogy több gazda, mozaikos tulajdonviszonyok mellett, érdemes itt a napraforgót is nézni, hogy ténylegesen hát nem szép. Mi a lényege a vízválasztó koncepciónak, hogy a tájhasználatváltással lehet megoldani a vízgazdálkodási problémákat. Ugye a vízügy most sok ilyen holtág feltöltés, vagy legalábbis vízszínnövelést csinál a környéken, de ez most egy ilyen nulláról való, több évtized után való feltöltés volt. Nem tudom, hogy a vízügynek a szerepe ezekben hova tehető, meg hogyan értékelhető szerinted? Nagy dolog, hogy a vízügy, mondanám, hogy ilyen hamar, mert bizonyos szempontból ilyen hamar, ilyen ügyesen beleállt ebbe a fordított programba. Ténylegesen az történt, hogy egyszer csak 2025. februárjában megfordították a csatornákat. Na most az előbb mondtam, hogy ilyen hamar, meg ügyesen, hát akkor most mondom a másik oldalát. Arra mutatok csak rá, hogy az eddigi paradigmában egyfunkciósan és szeparáltan kezelték az árvizet, a víztöbbleteket a vízhiányoktól. És ez az, ami paradigmatikusan probléma. És a több funkciós az mi lenne? A több funkciós az lenne, hogy röviden szólva a vízhiányokkal kezelik a víztöbbleteket, és fordítva. Tehát itt az van az Alföldön, hogy van óriási vízhiány általában, és időnként megjelenik egy víztöbblet. Na most ez nagyon jó, mert van hova tenni, tehát van igénye, lenne helye a víznek a tájban és a vízháztartási mérlegben. Akkor lesz jó, hogyha ezeket a tanulságokat is levonjuk. Tehát, hogyha ezt értelmezzük, hogy ez egy szépségtapasz igazából most, ezt nem ilyenkor szépségtapasz? Nem ilyenkor kellene. Tehát itt teljesen jogosak azok a szakmai vádak, amellett, hogy rossz az út, hogy tehát itt vagyunk a Tiszai Alföldön, üdvözöllünk. Teljesen jogosak azok vagy hogy mondjam, ez úgy van szakmailag, hogy és akkor ezzel látszólag bukik az egész vizet a tájba, vagy ez a mostani nagy kampány itt június végétől, hogy na, akkor hirtelen elkezdtek foglalkozni ezzel az aszályjal. Hát ugye az aszályra nem nyáron kell felkészülni. Tehát ez olyan, mint a búza aratása, hogyha kell liszt otthon a kamrába, mondjuk a karácsonyi süteményhez, akkor nem decemberben megyünk ki aratni, mert akkor nincs már azt ott. Meg megkérdezzük az államtitkártól, hogy miért most, mert
most gyakorlatilag erre a forgatásra bár nem számítottunk rá, de bejelentkezett az Agrárminisztériumnak az államtitkára, Hugai Imre is, meg a Tivízignek, a Tiszántúli vízügyigazgatóságnak a vezetője is ott lesz. Szóval azt, hogy miért most csinálják, hát nyilván ez egy érdekes kérdés. Itt az a lényeg, hogy ha már most ébredt fel akkor a kormányzat, akkor viszont hogy mondjam, menjen át rendszerszerű megoldásba, és a gazdálkodás vizesítése, tehát nem a gazdálkodás abbahagyása, kivonása, feladása, feláldozása, meg ilyeneket mondogatnak, hanem a gazdálkodás átalakítása vízpuffer orientált művelési módok és főleg művelési ágakba, konkrétan mondva a mélyfekvésű szántókat, amik úgymond rossz helyen lettek felszántva, tehát nem oda való, ez olyan, mint hogy a gyerekemet elüti a kamion, akkor most, hogyha az óvodaudvaron ütötte el a kamion, vagy az autópályán, akkor az nem mindegy, tehát hogy melyik volt rossz helyen. Most, hogy a szántóföldet hát elüti az asszály. Igen, akkor... a szántóföldet elüti a víz. Aha. Akkor, mert elüti, az ártérbe elüti a víz, akkor azt le kell vezetni onnan a vizet. Ezért vezették le, ezért kellett kiszárítani az Alföldet, hogy lehessen szántani a mélyfekvésű ártereket is. És milyen típusú lett volna az a szabályozás, amit nagyon fontos, és akkor kulcs olyan dolgot mondok, ami nem szokott a felszínes feldolgozásokból, vagy általában gyakran a feldolgozásokból nem szokott kiderülni. Tehát egy olyan szabályozás, ami megoldja azt, hogy az árvíz szabályozottan ki tudjon folyni az ártérre. Nem a falvakba, hanem az ártérre, mert oda akar folyni egyébként, nem a falvakba. Nem úgy kellett volna szabályozni, hogy kizárjuk a vizet, hogy kiamputáljuk a folyót, vagy leamputáljuk a tájat a folyóról, átjáratatlan töltésekkel, és elkezdünk harcolni a többletvíz ellen. Mert a harcnak az első szakaszában voltak ezek a gátszakadások, lehetne részletezni, hogy technikailag miért koncepcionálisan abszolút benne volt, tehát úgy csinálták meg, hogy ez benne volt. Hanem úgy, és ez a lényeg, hogy hogyan igen, hogy ártér használat szabályozott vízkivezetéssel. Tehát ezt kellett volna, és ma is ez a feladat, mivel ezt nem sikerült megoldani, illetve az ellentétét sikerült megoldani, hogy az ártereket az árvíz tudja elérni szabályozott kivezetéssel, vízkormányzásokkal. Ez egy gyönyörű vízépítési és egy vízügyi műszaki feladat, miután egy geográfusi, még csak nem is ökológiait mondok, hanem egy komplex a társadalom működését, hát egyrészt figyelembe vevő, másrészt programozó területfejlesztési politikával megfelelően berendezni az Alföldet. Ez kellett volna 100 éve is, 150 éve is, meg most is ez kell, mert ez elmaradt és hibágy. És akkor kicsit szűkebb értelemben ennél a konkrét projektnél hogyan lehet megmondani, hogy ez sikeres volt, vagy nem? Innen azt üres kérdezni, hogy mi van akkor, hogyha kiszárad egy hónapon belül a beletöltött víz? Vagy mikor kell ebbe vizet tartani? Nagyon jó kérdések. Nagyon fontos az ártéri rendszereknél, hogy ezek dinamikus rendszerek. A baj, ha az ártér kiszárad májusra. Ha augusztusra kiszárad, az meg nem baj. Tehát, hogy az ártéries rendszereknek az a lényege, hogy vizet kap tavasszal, a vegetációs üzeg elején, vagy elejére, jellemzően eredendően a hegyvidékek télvédi hóolvadásából akkor van a nagyvizes időszak, kiárad a tavaszi szél, vizet áraszt, ugye, megkapja a vizet a táj, és azonnan utána visszahúzódik, eltűnik, beszivárog, elpárolog. Azaz élet lesz belőle, életet csinál, belekerül a táji kis vízkörforgásokba. És akkor ebben az esetben, amikor egy ilyen civil kezdeményezésre létrejött holtágfeltöltés van, akkor ezt rendszeresen érdemes újra tölteni? Vagy na most ezt jó lenne úgy beállni, hogy ezt az ártéri természetszerű pulzálást visszaadja, tehát egy tavaszi túltöltés, hogy menjen ki, de nem csak a mederbe, hanem a környező mélyfekvésű területekre is. Nyilván úgy, hogy nincs oda vetve előtte őszi búza, hanem arra számít a gazdálkodó, úgy tudja, hogy ez egy ártéries terület, tehát oda víz fog jönni, várja a vizet, oda megérkezik a víz, hogy gyepp van adott esetben, fáslegelő, vagy ha mélyebb, akkor vizes élőhely, ezeknek mind a hasznaival, tehát ezeknek mind mezőgazdasági értelemben hasznai vannak, vagy akár idegenforgalmi, vagy tehát gazdasági hasznai
vannak ezeknek a területeknek, és ezért nagyon veszélyes, amit mi most viszont tapasztalunk, hogy öntözésfejlesztésben megy át a Vizet a Tájba program. Mert ugye ez most a Hát ugye a Vizet a Tájba volt a szlogen, de úgy tűnik, hogy öntözésfejlesztés és csatornakotrásba megy el, ami ugye annyit jelent, hogy öntöző vizet az én szántóföldemhez, az én alatt ugye a nagygazdát értjük, vagy az, aki tudja hatékonyabban érvényesíteni az akaratát, nagyobb a lobby ereje. A szántóföldeknek az 1-2%-a van öntözve, hogyha ez ugye klasszikus adat, hogyha ezt feltornázzák, akkor 7-8, maximum 10%-ig lehet egyáltalán feltornázni. Kétséges, hogy van-e annyi vízkészlet. Az egyik legfontosabb dolog, ugye utalnék a nincs harang történetre, hogy nincsen annyi víz. Na, hogy miért nem harangoznak. Tehát, hogy hát, nincsen annyi víz, lehetne a nyári fél évben, a vegetációs időszakban, amikor úgymond szükség lenne a vízre, nincs vízkészlet a folyókban, nem érkezik annyi. Tehát a Tisza kisvízi vízhozama, a Körösöké az mondjuk 3 km/s, a Tiszáé 50-70 km/s, azzal nem lehet kielégíteni azt a vízigényt, amire ennek a mezőgazdasági struktúrának most szüksége van. Tehát teljes illúzió az öntözés ilyen szempontból is, azon túl, hogy a természettudomány kimutatja, hogy talajtanilag hát káros az öntözés, nem csak a szikesedés miatt, hanem egyáltalán a talaj szerkezetet szétiszapolja. Erre mondják, hogy a nem megfelelő öntözés, de lehet ügyesebben öntözni. Itt az a elcsúszás, hogy az öntözésre azt hiszik, hogy tudja pótolni az esőt, és nem tudja. Az eső az páratartalom, hőmérséklet, és nagyon sok minden olyasmi egyéb, amit a növény tud értelmezni. És ugye jött gazdálkodói visszajelzés, hogy hát ha nem öntöztem a földemet, akkor megsült a növényem, ha öntöztem, akkor meg megfőtt. Tehát, hogy ilyen légköri asszály és ilyen hőterhelés mellett van ugye a fiziológiai asszály, meg a talajtani asszály, tehát itt szakmailag sok mindent meg lehet említeni. Tehát az a lényeg, hogy ebben a helyzetben természettudományosan nem indokolt az öntözés. Megjegyzem, gazdaságilag sem. És akkor, hogy ezt a tájhasználatot fenntartsuk, ehhez elkezdünk a felszín alatti vizekből vizet pótolni. De hát ez teljes ez nonsens. széles körben elterjedt Hát jó, gyakorlat. ez hívják öngyilkos tájhasználat. Vagy ez egy nagyon... Tehát ez, hogy mondjam, nem racionális. Mondom még egyszer, levezetjük a felszíni vizeket, és utána a felszín alól hozunk fel vizeket, hogy azt a tájhasználatot fenntartsuk, amit a felszíni vizek levezetésével hoztunk létre. Akkor miért nem tartottuk meg a felszíni vizeket úgy, hogy tudjunk ott rajta gazdálkodni rendesen? Mi újra itt vagyunk Szeghalmon Csabával, és azóta sok minden történt a Koplaló környékén. Csaba, mesélj arról, hogy hogyan alakult a projekt további sorsa. A projekt nagyon jól alakult, álmodni sem mertük volna, hogy eddig jutunk ebben a feltöltésben. Itt 20 nap alatt nemhogy ezt a nagy 4,5 kilométer hosszú 16 hektáros holtágat tudtuk feltölteni, hanem az ehhez kapcsolódó összes csatornát. Mert hogy csatornák kapcsolódnak bele a holtágrendszerbe? Igen, azt kell tudni erről a részről, hogy itt minden erre a nagy holtágra van rákapcsolva, és innen, ami rá van kapcsolva, azt tovább tudjuk kormányozni, például 4 hektáros nádasokba, egy másik terület részünkre, ahol például az erdőbe is be tudtuk vezetni, tehát itt mindent is meg tudtunk tölteni ezzel a vízzel, ezzel a közel 400 000 köbméter vízzel, ami ebből belejött.
A projekt, amit végrehajtottatok, az úgy látjuk, hogy több gazdálkodó, illetve víz mellett élő ember számára példaértékű. Mi az, amit tudnál tanácsolni azoknak, akik hasonlóba szeretnének belevágni, és valahogy vizet szeretnének juttatni a környezetükben lévő kiszáradt területekre? Igen, ezt már sok mindenkitől megkaptam ezt a kérdést. Nehéz rá válaszolni, mert alapvetően az egész táji adottság az, ami befolyásolja ezt a dolgot. Tehát, hogyha vannak a terület közelében olyan csatornák, olyan holtágak, folyók, amikből például gravitációsan lehet ugye kivizetni vizet, amit mi is csinálunk, akkor először ezeket kéne térképek alapján ugye meghatározni, körbejárni, vizsgálódni terepi munkával, megnézni például koordinátákkal, magassági pontok levételével, hogy ezek merre lejtenek, hogyan lejtenek, és utána, amikor ezek megvannak, szerintem a vízügyi hatósághoz érdemes fordulni, szerintem a szakaszmérnökségnél kell kezdeni, és velük kiépíteni egy olyan kapcsolatot, megmutogatni nekik minden olyan dolgot, amire lehetne lehetőség, és így elindítani egy olyan összefogást, amiben szerintem most már a vízügy nagyon partner, és szerintem ezeket engedélyekkel, ugye utánajárással, ezeket szerintem mindegyiket meg lehet oldani, és először nyilván a gravitációs vízkivételre koncentrálva, utána pedig valamilyen pályázat útján, vagy a vizet a tájba, vagy az asszály enyhítő program keretében tovább menni, és ezeket a dolgokat is kijárni. Nekünk sikeresen, ugye a vízügy javasolta ezt a területet is a kormányzat fele, mi továbbra is a gravitációs kivezetéseket vizsgáljuk, és ez az irány szerintem, ami a 0 forintos, nyilván egy civil kezdeményezés szempontjából ez egy nagyon jó dolog, hogy igazából nem kerül pénzbe, engedélyeket kell írni, és fel kell venni mindenkivel a kapcsolatot. Én azt javaslom, hogy először a szakaszmérnökség vízüggyel, esetleg önkormányzattal, mert az önkormányzatoknak jelentős úthálózatuk van nyilván minden egyes településnél, lehetnek csatornák is a kezelésükbe, akár holtágak, mint ahogy itt láttuk a miénket, nekünk ez 1/1-es önkormányzati tulajdonunk volt. Úgyhogy ezt javaslom, és utána pályázatokat nézegetni, szerintem ez az irány, ami célra vezető. Hogyha vonzó ez a példa, és megvolt az előzetes terepfelmérés, akkor érdemes tehát fölvenni a kapcsolatot a legközelebbi vízügyi szakaszmérnökséggel, és hogyha a projekt az kedvező fogadtatásra talál, akkor nyugodtan írjatok nekünk is, mert szeretjük ezeket az elejétől a végéig figyelemmel kísérni. A július 8-ai forgatás még nem ért véget, hiszen Hubay Imre államtitkár, illetve Csűrös Krisztián, a Tivízig igazgatója is jelezték, hogy szívesen megszólalnának a Szekhalmi projekt kapcsán. Mi megragadtuk az alkalmat, hogy feltegyük nekik azokat a kérdéseket, amik titeket is foglalkoztatnak, hogy nincs elkésve a kormányzat a Vizet a tájba programmal, vagy hogy miért nem gravitációs úton történt a vízkivezetés ebben a projektben, vagy hogy öntözésre vagy árasztásra van inkább szükség a jelenlegi klimatikus viszonyok között. Velük, illetve az ebben a részben is szereplő Balogh Péterrel láthattok majd a következő részben egy beszélgetést a holták partján. Addig is maradjatok velünk, és iratkozzatok fel a csatornánkra, hogyha nem szeretnétek lemaradni erről.